Szédarok Ildikónak hívnak, és szociális munkásként dolgozom itt Józsefvárosban. 10 éves távoli múltamban nagyon-nagyon sok emberrel kerültem közvetlen kapcsolatban, családokat ismertem meg, sőt ugye már annyi idő eltelt, hogy a felnövekvő gyermekeket is volt szerencsém megismerni, illetve már a gyermekek gyerekeit is megismerhettem. Egyrészt innen van tapasztalatom a fiatalságról, másrészt pedig tanítottam egy iskolába, ahol olyan gyerekekkel foglalkoztunk, akiket már minden iskolából kirúgtak mindenféle magatartási gond miatt, többnyire droghasználat volt a háttérben. Ez egy gyűjtőiskola volt, kis létszámú osztályokkal, normál tantervvel tanítottunk, és itt biológiát, drámát tanítottam, illetve osztályfőnök is voltam egy évet. Tehát ez a kettő olyan színtér van, ahol vannak tapasztalataim, illetve itt élek Józsefvárosban most már 20 éve. Volt, amikor nagyon rossz házban laktam, ahol kidobtak egy halott nőt mondjuk az emeletről, és át kellett lépnem, mert a rendőrség nem tudta arrébb vinni, mikor mentem dolgozni. Aztán laktam olyan házban, ami a Rákóczi téren volt, ahol a lányok rendszeresen elkísértek az ajtóig, mert kedveltek, szerettek, beszélgettünk. És most a férjemmel és gyerekemmel lakom egy 3,5 szobás bazinai lakásba, amit OTP-re vettünk, úgyhogy még 23 évig fizetjük az OTP-t havi 90 000-et. Remélem, optimista vagyok, hogy ezt mindig lesz pénzünk kifizetni. Az itt élő emberek többnyire ismernek, szeretettel köszöntenek, hiszen, mint mondtam, nagyon sok családdal álltam családgondozóként kapcsolatban. Én azt látom, hogy a kerület erősen rétegződik, és persze a lecsúszó rétegek vannak többségben, illetve a mostani házbeépítések, foghíjbeépítések kapcsán ide költöző értelmiségi rétegnek az a csoportja költözik ide, aki bátor és vállalkozó szellemű, illetve azért még itt mindig olcsóbbak a lakások, mint máshol, aki újra szeretne költözni, de nem tudják kifizetni más kerületben annak az árát. Ezért egy eléggé nagy kavalkád van itt, mondjuk hogyha elmész a boltba kenyeret venni, akkor elég furcsa, hogy egyik kiskölyök éppen elcserni a rágót, a másik mondja anyukájának, hogy nézd anyuka azt, mit csinál, és akkor kialakulnak ilyen különböző viták, mondjuk egy kenyérvásárlásnál. Azt érzem, hogy itt élő emberek nagyon tolerálják egymást. Tehát nagyon sok veszekedés van, de többnyire nem az itt élők életmódja miatt, hanem különböző más konfliktusok miatt, családi kapcsolati krízisek miatt van, nem pedig azért, mert egyik zavarja a másikat. Sokféle kultúra él itt, és én azt látom, hogy eléggé toleránsak egymás felé. A tanításról beszélnék még néhány szót. Hát én egy eléggé, hogy is mondjam, nem túl fegyelem tisztelő pedagógus voltam, mondom, hogy gyerekek tegeztek többnyire az iskolában. Jellemző volt, hogy meg kellett küzdenem azért, hogy tiszteljenek. Ez odáig elment, hogy egyik osztályban a gyerekek cigánynyálvattak, például annyira megkedveltek, és általában a 4. év végére elértem, hogy tanultak is biológiából, addig nem, de utána elkezdtek egy tiszteletből készülni az óráimra. Volt olyan, amikor együtt mentünk lopni, például elhívtak engem, megyek el áruházban, tolvajkodtak éppen. Hát nagyon izgultam, hogy mit fognak ellopni. Szerencsére semmit, mert lebeszéltem őket mindenről, amit be akartak tenni a pólókról, hogy ezt a rondat akarsz, mert zöld színű, fúj, hogy néznek neked, hogy állna neked. De valahogy mindig sikerült lebeszélni őket, hogy pont azt nem lopják el, és végig jöttünk, és nem loptunk semmit, úgyhogy kicsit megkönnyebbültem, megmondom őszintén. Egy szabály volt az órámon, hogy órámon drogot nem használni. Ez egy ilyen alapszabály volt. Más órákon volt, amikor ott úgy helyben szívták fel a port. Vagy hát a füves cigi az úgy elég rendszeres volt. Tehát a szünetekben azért a marihuánát megvettek elengedett iskolában. Volt ez egy kínos szituáció, behívtak, mint biológia szakost, hogy itt van egy por, nézzem meg, hogy mi ez. Mert aztán rögtön dobják ki a gyereket. Tudtam, hogy egy gyerektől vették el, hogyha őt kirúgták volna, akkor nem lett volna több esélye, hogy elvégzi 8 általános, 8-os volt, 16 éves, vagy 17 ilyesmi. Volt neki 2 gyermeke, be kell fejezni az iskolát.
nem tudtam más csinálni. Nem tudom, miért gondolták azt, hogy biológusként én tudom azt, hogy ez most micsoda, nem tudtam. Meg mihattam, két akkor állat úgy betéptem. Én mentem be órára az egyetemre, éppen volt valamilyen növényrendszer tanórám, és én arra emlékszem, hogy hullámzott előttem minden. Életemben először utoljára is fogyasztottam drogot, de nagyon szar volt, megmondtam őszintén. Viszont ezzel az egész osztály olyan szinten őszinte lett hozzám, hogy minden gyerekről tudtam, hogy mikor, mit, hol, miért. Fölhívtak telefonon, éjszaka felhívtak telefonon, segítséget kértek, de vittem gyereket drogambulanciára, vittem kórházba. Nagyon mély kapcsolatban kerültem velük, és azt gondolom, hogy jó néhányat sikerült is megmenteni. Van egy fiú, aki a mai napig rendszeresen havonta, 2 havonta meglátogat, és elmondja, hogy milyen jól él, de tényleg az ő csoportjában tartozó fiatalok többsége már elvesztette az egzisztenciáját, ő pedig a 3. iskolát végzi, és becsülettel dolgozik, és tovább akar tanulni. Tehát van néhány sikerélmény, nem túl sok, de van néhány sikerélmény, és ezekért érdemes, azt gondolom, tovább csinálni. Persze ezt a másik oldalról mondhatják az pedagógus kollégáim, hogy úristen, milyen szabályszegő vagyok, és miért nem lett a rendőrség és mentő, és miért nem koncoltam fel, végeztem ki más egyéb. Én ilyen vagyok, én inkább nevelő vagyok, mint tanár. Azt gondolom, és hogy ezek a gyerkőcökkel ez a stílus teljesen bejött. Hát a különböző tabletták, extazis és más társai azok ilyen bevett dolog. Tehát ha megyünk szórakozni, megyünk a napházba, megyünk diszkóba, akkor ezt úgy veszik be, mintha más, aki felszáll a buszra és megkezdeni jegyet, hogy hozzá kapcsolódik a diszkó élményhez, a szórakozás élményhez. Itt annyit lehetett maximum érni, hogy ne túl sokat. A adagot tartsák be, illetve felhívni a figyelmüket arra a szolgáltatásra, amelyek a partizánvízre, hogy ezt vegyék igénybe, és úgy érzik, akkor forduljanak segítségért oda. Itt más nem tudtam elérni, csak maximum ennyit. Hát a fő az gyakorlatilag már olyan volt, mint mások irányújt, tehát körülbelül ilyen szinten használták a srácok. Italiáns szerencsére nem, tehát azt 1-2-vel találkoztam a 6 év során, míg ott tanítottam. Hát a porok, különböző porok, felszínpontos porok, azok szintén, azok ünnepi szerek voltak, tehát az nem minden nap, és nem rendszeresen, vagy rendszeresen, de hogy ők 3-4 naponta, de akkor ilyen szempontból rendszeresen. És hát ami döbbenetes volt, hogy ezek a srácok volt 12 éves is, életkorban voltak az iskolai osztályának megfelelő, igen, mondom még egyszer, tehát korban voltak az iskolai osztályának megfelelő életkorú gyerekek is. Ők mind a drogpiac jelentős személyei voltak. Tehát volt, amikor kiesett a redéből összekötegelt ezres ilyen köteg, telefonon felhívták, eladta a kocsit óra közben, ilyenek így voltak. Többen játszottak azzal, hogy ingatlanokat cseréltettek, megadták a telefonszámokat, ingatlan ügynök, és hívták őket. A lányok azok többnyire ősi mesterségnek éltek, telefon csörgött, mostan kérem, el kell mennem, és elment az órára, majd visszajött, hogy ez egy szar kliens volt, ez most kicsit elfáradtam. Tehát ilyen is volt. Azt gondolom, hogy akinek sikerült elvégezni itt ebben az iskolában 8 általánost, az mindenképpen nagyon sokat kapott az oktatásügytől. Ha nem is azt, hogy mennyi 5x5, mert az nem mindig ment, de azt, hogy van segítség, lehet segítséget kérni, azt, hogy lehet az elképesztő kényszerítő körülmények között is megmaradni a saját értelmében tisztességesnek, azért ezt megkapták a gyerekek.